Jó reggelt, Alice! Jó Szervusz, reggelt! köszöntelek a reggeli beszélgetésünkön. Ö, Köszöntjük a Kokósza Alice-t, aki nagy tapasztalattal rendelkező vezető, és 15 év üzleti mentorság van a háta mögött. Megkérdezném Alice tőled röviden azt, hogy mi az a dolog, az a pár dolog, amire a legjobban a cégvezetőknek figyelni kell rendszerépítés és stratégia szempontjából. Jó reggelt ismét! Hát a legfontosabb dolog az egyensúly. Csak ugye ezt, amikor kezdővállalkozó vagy nagyon nehéz, úgymond nagyon nehéz azonosulni ezzel, hogy párhuzamosan építsünk, és legyen meg az alapzat is. Ma pedig nagyon sok olyan cég van, ahol ugye ebben a digitalizáló érában ugye egyre többen ütköznek abba a kihívásba, nem is tudom minek nevezzem, inkább kihívás, hogy stratégiailag nagyon nehéz előlépni, mivel vagy nagyon jó emberek vannak, és nincs rendszer mögöttük, vagy nagyon jó rendszer van, és nincsenek meg az emberek. De leggyakoribban most az történik, hogy a rendszer hiánya nagyon-nagyon negatívan befolyásolja a cégeknek a fejlődését. És megmondom, hogy miért. A helyzet az, hogy a könyvelési adatok például nem elégségesek ahhoz, hogy koherens, nyerő stratégiát építs. Mhm. Nem hiába találták ki ugye az analitikus pénzügyi raportokat, hogy így nevezzem, ugye, hogy a rendszerben vannak, és például én, amikor egy céget 20-25-30 év után mentorálok, az első lépés az mindig a diagnózis. A diagnózis az azt mutatja ki, hogy hol áll az a cég egyensúly szempontjából. Az egyensúlyban benne van a stratégia is. Tehát vannak a soft és vannak a hard elemek. Na, ezeket elemezzük, viszont a végeredmény legtöbbször az, hogy nincs elég adat, fel kell építeni hónapokon keresztül az adatokat, mert az adatbázis nem létezik, vannak Excel táblák a legszerencsésebb helyzetekben, és akkor egy pénzügyi elemzés abszolút szükséges ahhoz, hogy például legyen egy korrekt portfólió menedzsment, legyen egy megfelelő vevőszolgálat, legyen egy megfelelő területi ellátás, legyen megfelelő készletmenedzsment, hogy kontroll legyen az árésen, ugye, hogy tudjam, hogy melyek azok a termékkategóriák. Pareto nélkül például nagyon nehéz portfólió stratégiát építeni. És akkor mi történik? Marketing, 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 de mögötte nincs rendszer, és nincsenek meg a megfelelő portfólió menedzsment részletek, tehát olyan termékeket promoválok, amelyek vagy nincsenek készleten, vagy olyan termékeket promoválok, amelyek 1%-ot képeznek az összeladásból, de én nem tudom, hát kicsit adok el, de nem vagyok biztos, hogy ez a termék nem fog sikeres lenni, de akkor minden energiámat, fókuszomat arra a termékre ugye hárítom, és akkor annak nincs eredménye. Elég komplex a dolog, viszont ezek a legnagyobb tévedések, hogy nem egyensúlyba fejlesszük a vállalatokat, és a legtöbb vállalat 10, 15, 20, 25 év után jön rá, mármint a vállalkozó vagy a vezetők, hogy valamit javítani kellene, és valamit mögéje kell tenni, mint rendszer, hogy ahhoz, hogy működjön, arról ne is beszéljünk, hogy az idő a legnagyobb érték manapság, és időölő minden, amit ugye Excel táblákba, vagy például kérünk egy elemzést, és az beletelik 2 hétben, mert a könyvelő Szabin van. Vannak ilyen helyzetek is. Tehát amikor a telefonon csak ráklikkelsz, és megnézed, hogy mennyi az eladás az X zónába, mennyi az eladás az Y zónába, meg tudod nézni, ugye különösen a BI funkcionalitással, a business intelligenciával, hogy mennyire hatékony egy ügynököd, egy eladód egy bizonyos régióban. Tehát ezek alapvető dolgok, alapvető dolgok. Ezek mind hozzájárulnak a rendszer
Tehát a rendszerrel ezeket gyakorlatilag lehet akkor használni, tehát gyorsabban lehet Emberek rendszer képzelni. nélkül nem tudnak működni, és rendszerek ember nélkül nem. Még a mesterséges intelligenciával sem, mert annak is szüksége van adatokra. Megértettem. Kérlek mondja pár szót arról, hogy lesz az élelmiszergyártó konferencia március 17-én, ahol te leszel, aki felvezetett gyakorlatilag, és a súlyát megadod ennek a konferenciának. Mi lenne az az egy téma, amiért szerinted érdemes eljönni és benevezni ide, meghallgatni téged? Hát bárkinek hasznos ez, még azoknak is, akiknek már félrendszerük van, úgymond, mert vannak olyan cégek, akik haladtak, úgymond van egy ERP rendszerük már, vagy nincs CRM, de van csak ERP, vagy nincs business intelligencia. A lényeg az, hogy a digitalizálás, van angolul egy ilyen mondás, hogy nice to have és must to have. Na, hát ez olyan, hogy például, ha nincs meg ez az eszközöd, akkor nem létezel, úgymond. Manapság úgy van, hogy ha nem vagy online, alig ha létezel, de ha nincs rendszered, akkor nem tudod a létezésedet se vinni. Tehát a konferencián pár esettanulmányt fogok bemutatni, ahol konkrétan hova fejlődtek a cégek digitalizálással, és hogy mennyire fontos, hogy a hard és a soft, tehát a rendszer és az emberek, és minden, ami a céget összességében képezi, az egyensúlyban működjön. Ez alapvető. Nagyon kevés vállalkozó van tudatában ennek. Én szeretettel meghívok mindenkit, hogy annak függvényében, hogy milyen esettanulmányokat mutatok be, vigyen magával valamit, mert minden konferencián, ilyen konferencián van valami, amit magaddal viszel, mert vállalkozásokból vannak a példák, és szemléltetem azt, hogy hogy ugye ez az egyensúly ahhoz, hogy a cég egészségesen működjön, mennyire fontos, hogy stresszmentes legyen, hogy élvezet legyen a vállalkozás, és persze, hogy eredményes legyen minden. Tehát nincs olyan vállalkozó, aki ne fedezne fel valamit, ami hasonlít arra, ami az ő cégében van. Tehát felismerhet dolgokat. És ismétlem, szeretettel várunk, mert a rendszer az egy eszköz. Tehát olyan, mintha meghívok valakit, hogy kapáljon a kertembe, mert amúgy itt a tavasz, és akkor elvetünk ugye magokat, meg virágot ültetünk, de nem adok neki egy kapát vagy egy lapátot. Tehát ha nincs eszköz, akkor mivel dolgozunk? Mi lesz a gyümölcse a dolgoknak? Hát kb. Ennyit röviden. Köszönöm szépen, nagyon jó ez a tavaszi példa. Várunk mindenkit.